Szabad jegyzés. Kérdések és válaszok a gazdaságról. Gazdasági magazin Kovács Anitával. Az ember által előállított termékekből előbb-utóbb hulladék keletkezik. Ennek nyomasztó súlyát főleg akkor érzékeljük, ha akadozik a lakossági szemétszállítás. De az ipari termékek is halmozódnak, miután használati idejüket megfutották. Ugye hallunk minden nap arról, hogy a tengereken valóságos szemétszigetek úsznak, a Tiszán most már rendszeres az Ukrajnából érkező szemétzajlás. Mit tehet ez ellen az ipar? És itt most főleg a kis és mikrovállalkozásokra lehet gondolni, hiszen a nagy gyártók a termékeiket gyakran visszavásárolják. Szóval mit tehet egy kisiparos, hogy az általa előállított termék vagy szolgáltatás ne terhelje a környezetet, hanem éppen, hogy forrásául szolgáljon egy újabb gyártási ciklusnak. Hogy ez az IPOSZT érdekli, mi sem bizonyítja jobban, hogy március 7-én és 8-án 2 napos konferenciát tart a tagjai számára. Ennek a 2 napnak a fő szereplője a Körforgásos Gazdaságét Alapítvány. Az IPOSZT-nak ezen a képzésén, ezen a tudás átadásán részt vettek az IPOSZT tagjai is, méghozzá a legjobb gyakorlatot bemutatandó. Velünk van az egyik előadó, kérem, hogy mutassa be önmagát, és azt, hogy önök ezt a bölcsőtől a bölcsői gazdaságot milyen példákon tudják gyakorolni a saját vállalkozásokban. Tamás Péter vagyok Nyíregyházáról, és a cégemet, a Recopi Kft-t képviselem, melynek fő tevékenysége az irodai nyomtatásban használatos tonerkazetták, festékazetták felújítása. A tevékenységünket immáron 10 éve végezzük, és a felújított termékeket saját csomagolásba, saját dizájnként hozzuk forgalomba, saját értékesítési hálózaton keretében. Jelenleg 3 megyében működünk, Hajdú, Szabolcs és Borsod. Miért is vagyok itt? Tulajdonképpen a tevékenységünknek egyik kulcspontja az, hogy be tudunk gyűjteni kellő mennyiségű és minőségű üres elhasznált festékkazettát. És be tudnak? Sajnos néha ez gondot jelent. Tulajdonképpen azok a kazetták, amiket mi tudunk hasznosítani, a nagyvállalatoknál képződnek, akik a gyári eredeti kazettákat használnak, és ugye megengedhetik maguknak, belefér úgymond a büdzséjükbe, a drágább kazettákat vásárolják meg. Ugyanakkor az elhasználás után az üres kazetták útja gyakran az égetőbe kerül, ahelyett, hogy a hozzánk hasonló cégek, illetve mi is ezt újra hasznosíthatnánk. Na de ki az, aki felelős egy cégnél azért, hogy ezek a kazetták a kiürült kazetták össze legyenek gyűjtve, és egy újrahasznosításra kerüljenek? Ez az önök képviselője, vagy a cégnél kell egy elkötelezett valakinek lenni, aki átlátja az emberiségnek a rossz jövőjét, és összegyűjti, vagy pedig valami anyagi érdekeltséget kell önöknek megteremteni? Igazából nagyon örülök ennek a kérdésnek. Tulajdonképpen az a lényeg, hogy a nagyvállalatoknál, ahol is az előbb említett gyári eredeti kazetták ürülnek ki és képződnek, mint veszélyes hulladék, nincs kellő érdekeltségük abban, hogy ezek továbbhasznosításra kerüljenek. A törvényi előírásokat betartva ők ezeket a kazettákat megfelelő hulladéktárolóba, megfelelő hulladékkezelési szakemberekkel nyilvántartják és elszállítatják az égetőbe, és ezzel a dolog be van fejezve. Tehát itt inkább azt mondanám, hogy egy picit a nagyvállalatok felé kellene hatnunk a környezettudatos gondolkodás terén. Na de azok, akik egyáltalán összegyűjtik ezeket a kazettákat, és önökhöz kerül, az hogy kerül oda? Azt mi gyűjtjük be. Tehát a saját üzletkötői hálózatunkon, illetve a saját üzleti kapcsolatainkon keresztül. És ezt nem lehetne kiterjeszteni a nagyvállalatok felé? Ki lehetne terjeszteni, sőt szeretném is. No, ebben játszol a nagy szerepet most ez a konferencia, ez a C2C projekt. Azért ezt fordítsuk le, mert ez egy új dolog, ez a cradle to cradle. Igen, bölcsőtől a bölcsőig. Ez egy angol kifejezés. Igen. Hogyha a mi cégünk hozzájutna egy olyan tanúsítványhoz, amellyel tudjuk deklarálni a partnereink felé, vagy a lehetséges partnereink felé, a nagycégek felé, hogy mi ezeket a kazettákat, amit tőlük elhozunk, azokat mire használjuk, és ez hogyan kerül vissza a körforgásba, mert gyakorlatilag újrahasznosítás során, tehát az újraépítés során az eredeti funkciójába kerülnek vissza a kazetták. És a gazdaságunknak azon szereplői számára nyújtanak egy költségcsökkentő megoldást, akik
nek a büdzséje nem engedi azt meg, hogy a drága gyári eredeti kazettát mennyivel használják. olcsóbb az önök terméke? 50%, illetve még alatta. És ugyanolyan minőségű, mint egy eredeti? Az 50%-os körül igen. Kinek kellene ezt a bizonyítványt kiállítani az önök számára? Hát itt most egy nagyon jó lehetőség volna, hogyha ez a projekt, amiben most jelenleg részt veszünk, el tud odáig jutni. Kaptam olyan ígéretet az IPOSZ igazgatójától, hogy ők is fognak készíteni valami hasonló dokumentumot, amivel meg tudjuk keresni a nagyvállalatok vezetőit, mert nem a beszerzés, nem az ügyintézőhöz kell forduljunk ez ügyben, hát ő elvégzi a kiadott feladatát, hanem a vállalat vezetőihez, akik pedig majd odahatnak a ügyintézőknek, hogy ezek a kazetták ne a hulladékba, ne az égetőbe kerüljenek, hanem jussanak el az újrafelhasználókhoz. Nagyon szépen köszönöm az információkat, reméljük, hogy ez megvalósult. Tamás Pétert, a Nyíregyházi Rekopit Kft. Ügyvezetőjét hallottuk. Köszönöm szépen.